Na, hello! A mai kis kártyás videóban Panini FIFA 3-6 Andra Linkszek kezdőcsomagot fogunk kibontani. Nézd ki a hátul, mert nagyon nem tudom megmutatni. Akkor kis kis. És hát már is hol kezdünk az albumba. Végre be van számozva, ezt figyeljétek. Be van számozva. Ezt hagyjuk félre. El hozzá egy album, ami egy borító. Itt teljesben nem tudom meg. Még nem várjatok. Így néz ki. Persze mindig meg kell mutatni mindent. Vagyis megmutassam. Elhozzá az XXL limitetekhez. Ezt én nem fogom megcsinálni, mert még itt a tavalyi és egy limited. És már meglestem a limitedeket, de ezt megveszünk. Egy darab. Itt az XXL is. Ez a sok limited. Illetve egy kis játék szabályzatot most. De van. Nem mutatnám még. Játékszabály, meg minden. Alkalmazáshoz. Most nézzétek meg. Első. Mit vajon? Álljátok. Be van készítve, értékesek teltek a Momentumra. Sleeve, meg toploader, ez sosem lehet kihagyni. És én a limitezeket is beszoktam. Na nézzük az elsőt. Outer Crunch. De nem most. A második egy Christian Erik. A harmadik egy 150 koi. De jól néz ki. Aztán. Ez jó. Egy Szobó. Nem. De viszont egy magyar. János Ferenc. XXL. Vajon? Egy bum, hülyes saka. Persze egy. 2, 3, 4. Semmi nem látszódik, de én most így kell. Belerakni, és bele is illeszkedik. Szépen. Ezt is így. Hoppá. Jó buli hangulatú. Glitches. Buli és glitch. Szép. Hát ez annak senki, én ilyen vagyok. Nálam még nem érdemel meg. És hát persze nem csak ez jár hozzá, hanem egy csomag, illetve egy prémium csomag. Ezt nézzük meg most. De akkor nézzük is meg az elsőt. Bookmaster vagy Momentum jele. Captain.
Jack Gravis. Homegrown, mint ezek a kártyák nagyon szépek. Egy Alfred Davis, Barthez és Gabriel McCullough. Ez egy csomag. És most jön a prémium. Már nyitottam a fémdobozt is ebből a szélből, de már láttam a Limited-et, csak még XXL bent. Nem, és már is itt a Limited. Gold, az hogy néz ki. És pont a nem hiányzó Giant van meg. Jön. Persze, hogy először berakjuk a Sleeve-be. Fogatóba. Nálam külön albumot érdemel, azt is mindjárt megosztom. Jó nagy amúgy a statisztikája, mert nem lesz bele. Panini, te hogy gyártod a kártyákat? Van olyan, hogy kicsi, van olyan, hogy nagy vagy, én vagyok a béna. Vagyok egy káromkodós típus, de most nem káromkodtam. Este mikor ezt újra felveszem, de hogy már holnap reggel felrakom. Itt is megmutatom. Hát a SCH-nak is eljutattam ezt a prémiumt, ha nem nyitok valami út, mert még Match-Attack-t fogom nézni. Szóval akkor itt Giant, és visszatértek a kettes focisták. Captain, egy Eldrain, Exto, már azt hittem, hogy szoboszlai. És hát ugye ezért a XX az starterből 3900 per csomag. Még ilyen multipak van, de az már csak egy másik videó. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!